Az a Kriszmortot különben. Vigyázzatok, mert most én vagyok itt! Lefele! Állj! Állj! Minden gyermek van magán, országodban minden jó, piros alma mogyoró, jöjj el hozzánk, várunk rád, nedves öregnél a hó. Felúti jogok, jobb jelent barátja, Szukrodiót magyarok, rejteget a sárga, amerre jár reggelig, kis cipőske megtelik, megtölti a villakót, ha üresen látja. Asszony, jöttem hozzád, hogy együtt gyújtsunk meg egy adventi gyertyát. Kérlek, fáradj ide a gyertyához, segíts nekem. Szervusz, nagyon rég találkoztunk. Oda nézd. Kedves vendégeink, tisztelt hernádiak! Nagy szeretettel köszöntöm mindannyiukat advent második vasárnapján, itt a Hernádi főtéren, amely sokkal különlegesebb nap, mint bármelyik nap ebben az évben. Azért, mert ezen a napon nem csak a második gyertyát fogjuk meggyújtani a község adventi koszorúján, hanem itt köszönhetjük a Mikulást, aki egyenesen Kis-Ázsiából érkezett hozzánk. Nagyon messziről. Tehát nagyon messziről érkeztél hozzánk, és ez egy új kezdeményezés itt a faluban, a Falu Mikulás. Mikor kerestek meg téged, hogy ezen az alkalomon neked szerepelned kell, és el kell jönnöd ajándékot osztani a gyerekeknek? Már nem emlékszem az idejére sem. Olyan rég megkerestek, és sok-sok lelkes hernádi felnőtt segítségével létre sikerült hozni ezt a, remélem, rendhagyó cselekedetet. Ez hagyományos rendezvény lesz, úgy gondolom, hogy jövőre is számíthatunk majd rád, ugye? Bízunk benne, hogy összeáll jövőre is a csapat, és jöhetünk a hernádi gyermekeknek sok-sok ajándékot. Ki készítette ezt a gyönyörű szánt, amivel érkeztél? Ezt nagyon sok-sok ember összefogásával készítettük el. A hernádi info oldalán majd meg lehet tekinteni, mert felsorolni sem lehet ez alatt az éjszak alatt annak a sok embernek a nevét. És kényelmesen utaztál? Abszolút kényelmes, légkondicionált, és minden más. Hát élek a gyanúperrel, hogy most nem mondtál egészen igazat, viszont azt szeretném megkérdezni, hogy honnan indultál, hány órakor, és sok helyen megálltál-e, hogy a hernádi gyerekeknek ajándékot adj? Igen, nagyon sok helyen voltunk. A falu szélén egészen zsírosan kezdtük a kis ABC-nél, majd a focipályánál is megálltunk egy kis időre. Utána úgy emlékszem, Frim kiskocsmának hívják azt a helyet, majd az X9-es kiskocsma helyén időztünk egy-két percet, és végül megérkeztünk ide hozzátok, gyerekek, a főtérre.
Sok gyerekkel találkoztál ezeken az állomásokon? Nagyon-nagyon sok gyerekkel találkoztam, és csak is jó gyerekekkel. Mindenkinek ajándékot adtam. Ezt akartam megkérdezni, hogy ajándékot adtál, vagy hoztál virgácsot is magaddal? Hát, Krampuszok hoztak virgácsot magukkal, de erre nem volt szükségünk. Az ajándékok mik? Tulajdonképpen mit kaptak a gyerekek tőled, és azért mit kellett nekik teljesíteni? Énekelni kellett nekik. Én úgy gondolom, mivel minden gyermek jó, meg se kell ígérniük, hogy jók lesznek, és még egy csipetnyi szeretetet azoknak az embereknek adnak, akik ezt az ő részükről szállítottak. Itt is meg akarod énekeltetni a gyerekeket? Természetesen, remélem minden gyermek énekel egy Télapó itt van című nótát, amit alig hallottam még. Mielőtt nekifognánk annak, amire a kicsik a legjobban várnak, megkérhetlek téged, hogy gyújtsd meg a második gyertyát az adventi koszorunkon? Természetesen, a legnagyobb örömmel. Köszönöm szépen, akkor meggyújtjuk a gyertyát, és utána már is átadom majd a teendőket a Mikulás bácsinak és a gyerekeknek. Remélem, hogy maradt még elég ajándékot, hogy ennek a rengeteg gyereknek tudja adni belőle. Köszönöm szépen! Nagyon szívesen. Mivel karácsony közeleg és adventi gyertyát gyújtunk, megkérném a kicsi emberkéket valami nagyon szép karácsonyi énekkel köszöntsék az adventi gyertya gyújtását. Karácsony, kis karácsony, vagy valami hasonló. Köszönjük szépen, tapsoljuk meg! Köszönjük szépen, mikor a gyere lesegít. Köszönöm szépen. Kedves gyerekek, aki nem kapott ajándékot tőlem, az jöjjön hozzám, és mindenkinek adok ajándékot. Nem kell tolongani, jut mindenkinek. Orbáni, egyesével járulnak! Egyesével csak! Nem tolongó! Aki megkapta, mehetnél erre! Egyesével! Aki kapott, mehetnél, kérem szépen! Úgy. Kapott barátom, gyerekek! Köszönöm szépen. Orbáni, egyesével! Köszönöm szépen. Tessék. Nagyon szépen köszönöm. Még egy rajzot megnézni. Valamelyik állomáson állt, ez nagyon sorba! Tessék, szóval szeretettel. Egyesével! Tessék. Hallod? Tessék. Zsoninak szólják, Zsoninak. Ott van mellett. Köszönöm szépen, tessék. Egyesével, gyerekek, egyesével! Nem kell félni, nem váltok senkit! Tessék, fogad szeretettel. Tessék. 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 Minden. Tessék. Hoztál ajándékot is. Tessék, fogadtok szeretettel. Jaj, köszönöm szépen én is. Tessék. Szervusz. Te kaptál. Tessék. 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 Tessék, fogadjuk szeretettel. Tessék.
Tessék, te is kapsz. Egyesével etalogjatok, mindenki kapjon! Aki kapott ajándékot, az menjen még, jó? Tessék. Tessék. Manok, csere. Hol a fogtár? Tessék, fogad szeretettel. Így van ilyen nagy ember. Tessék. Tessék. Vigyázzatok a pikire. Jól van. Fogad szeretettel. Aki megkapta meg. Tessék, fogad szeretettel. Verset szeretnének mondani. Verset szeretnének mondani neked. Jaj. Hallgatom a verset. Csellepítette, gömbölyegye, sejtelepítette, Nagyon szépen köszönöm, tessék. Visszafordulunk itt a többiekhez is. Tessék. Kell a mikrofon még. Nem kell. Polgármester asszony, hadd kérdezzem meg, hogy ki kezdeményezte azt, hogy Hernádon Falu Mikulás legyen? Én úgy tudom, hogy Váradi Viktor és családja kezdeményezte ezt a rendezvényt, akik egy nem túl messzi településen láttak már hasonlót, de rögtön csatlakozott hozzá a Nagycsaládos Egyesület, ők itt kint vannak, és mindenféle finom süteményeket is hoztak a nyugdíjasokkal együtt, és tulajdonképpen ez egy váradi kezdeményezés, amit a nagycsaládosokkal együtt sikerült megvalósítani, és természetesen sok-sok támogatóval. Ezzel a rendezvénnyel egy újabb hagyomány fog teremtődni Hernádon? Örül ennek? Vagy örülsz ennek? Én nagyon remélem, hogy ez is hagyományossá válik. Régen ezt elképzelni sem tudtuk. Mindenki tudja, hogy Hernád egy nagyon régi település, több mint 600 éves, de hagyományaink, igazából néphagyományaink nem voltak. És én amikor a művelődési házban dolgoztam, akkor is arra törekedtem, hogy olyan újkori hagyományokat alakítsunk ki, amit várnak az emberek, és amiben közre tudnak működni, és közösen tudunk velük dolgozni. És sok ilyen van, hát ebből a legelső a falunap volt, meg a hernádi ősz, de mindannyian tudjuk, hogy már nagyon sok hagyományos rendezvényünk van, például a falu karácsony, és én boldog vagyok, hogy egy olyan rendezvény csatlakozott ehhez, ami szintén az adventi időszakban tartatik meg, és az embereknek segít felkészülni a karácsonyra, és tulajdonképpen egy ilyen lelki felkészülést is jelent arra, amit majd elkövetkezik december 24-én. Milyen rendezvények lesznek még karácsonyig ebben az évben? Ami a legközelebb áll hozzánk, az az Örökség Egyesület kézműves délutánja, ami jövő héten szombaton lesz a művelődési házban délután, és itt különböző karácsonyi díszeket lehet majd készíteni. Mindenkinek ajánlom. Én a tavalyira emlékszem, amikor rengeteg gyerek volt a művelődési házban, és még a plafonon is csillámpor volt, mert mindenki természetesen a csillogós díszeket szerette a legjobban. Én bízom benne, hogy most is nagyon sokan lesznek, és sok-sok szép ajándékot, illetve karácsonyfadíszt fognak készíteni karácsonyra.
és akkor utána már a falu karácsonya. Pontosabban lesz még egy gyertyagyújtás, ugye jövő vasárnap 3 órakor lesz egy gyertyagyújtás, és utána az egész rendezvény sorozat, a Hernádi ősz zárásaként is 18-án 5 órakor lesz a falu karácsony, ahol szintén nagyon sok ember lesz, majd sokakat várunk, és egy gyönyörű karácsonyfát fogunk állítani itt a főtéren, ahol már 4. alkalommal, hiszen 3 évvel ezelőtt kezdtük, ez lesz a 4. falu karácsonyfánk, amit itt fogunk felállítani 18-án. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Halljátok? Hernádi asszonykórust kéri a Mikulás. Erre találom őket. Erre vannak ezek a fiatal lányok. Hát halljuk azt a szófélnöket. Nagyon-nagyon szép. Ezért megérdemlik egy t-shirt ajándékot. Csak azért, mert ti vagytok a legfiatalabbak. Köszönöm szépen! Van még Mikulás! Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük! A hátsó sornak is adunk. Végképp kihagyom. Még itt a végén még van egy. De a végén lemaradt a végén, igen. Tessék, pillanat, itt a másik vége. Hát a fiúk is olyanok, mint a kraftusok, hogy kapnak. Tessék, ez a vége is énekel, igen. Éva is. Most még a legvége. Éva még ott van. Gondolistán, tessék. Nekem nem jár. Köszönöm szépen, Mikulás már. Oroskoltát énekelek inkább. Mindenki kapott gyereket? Hát természetesen. Köszönjük szépen, Mikulás bácsi! Jövőre is jöjjön. Jaj, nem törődjél, drágám. Mikulás bácsi, csináljunk majd egy csoportképet, mindjárt Erika néninek is szól. Mint az Erika néni. Erika néni. Akkor mindjárt oda. Odállunk a rémszarvasokhoz. Nem ülhetnek be a légkondicionált Mikulás számba. Jaj, kedves gyerekek! Oda ide! Köszönöm. Vigyázz! Az Viktor a legjobb. Köszönöm szépen. Gyertek, persze. Váradi Viktor és kedves felesége. Viktor, ez egy óriási buli volt. Én azt hiszem, csak köszönetet tudunk érte mondani. Misivel azt beszéltük, hogy ennyi embert Hernádon soha nem mozgattak még meg. Hát megmondom őszintén, mi is ezt szerettük volna tervezni. Hát, hogy most így is alakult, ezt nagyon szépen köszönjük különben minden hernádi embernek, minden cégnek, aki Hernádon él és mozog, mert komolyan mondom, a Hernád 90%-át sikerült megmozgatnunk. Viktor, kik voltak, akik fő támogatóitok voltak ebben a dologban? Hát ezt is fel lehet sorolni, szerintem nem lehet. Van, aki munkával adott nagyon sokat, van, aki adományba, tehát én nem szeretnék kiemelni senkit, mindenki nagyon fontos volt szerintem. Nyugdíjastól kezdve, a nem tudom mennyi pénzétől kezdve a nagyobb cégeknek a segítsége nélkül ez nem jött volna létre, és ez... Akkor azt hiszem, a központban a gyerek volt, ugye? Így van, így van, így van. Itt csak a gyerekekről szólt az egész. Itt
Más nem tudok hozzátenni, szóval ez egy nagyon-nagyon jó sikerült ünnepség volt. Én örülök neki. Én azt hiszem, hogy amikor elindultunk kint Zsírosról, és megláttuk azt a tömeget, lehet, hogy ti is megijedtetek egy kicsit? Megmondom őszintén, hogy számoltunk rá, tehát, de azért hirtelen úgy persze félt az ember, hogy elég lesz-e az, amit a Mikulás hozott csomagot. Hála Istennek elég volt, és úgy érzem, hogy minden gyereknek sikerült egy apró kis örömet szerezni. És a saját gyerekeitek mit szóltak hozzá? Hát nagyon örültek neki, tehát szerintem... Nem tudták így, hogy... Azt tudom, hogy nem tudták, hát ez egyértelmű. De a saját gyerekeitek az, hogy találkoznak a Mikulással, ez egy óriási élmény szerintem. Igen, nagyon várták. Hát nagyon boldogok, tehát büszkék arra, hogy valakik az ő családjukból segítői lettek a Mikulásnak, úgyhogy boldogok. Na most azért azt mondjátok el nekem, mert a hernádi gyerekek biztos, hogy nem tudják. Hogy tudtatok kapcsolatba lépni a télapóval, vagy a Mikulással, ahogy hívjuk? Hát levelet kell írni, ezt minden gyerek tudja, levelet kell írni a télapónak. És ti hova címeztétek? Hát Finnországba. Na, ti is Finnországba, mert a Marika itt mondott más, de akkor ez ti is Finnországba, ugye? Természetesen, igen. Mert mi köszöntöttük finnül, meg is értette, és a átváltott rögtön magyarra, tehát ezek szerint tud magyarul a télapó? Igen, a télapó minden nyelven tud. Na, szuper. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük nektek a munkátokat, köszönjük ezt a hatalmas élményt, amiben ma részünk volt, délután 3:30-től egészen mostanáig közel 7:30, és nagyon reméljük, hogy hasonló folytatása lesz ennek a dolognak. Nagyon reméljük és bízunk benne, hogy az emberek is így gondolják, hogy érdemes ezt folytatni. Köszönjük szépen a ti segítségeteket is már. Jó, köszönjük, mi meg a tiéteket köszönjük, és nagyon. Köszönjük szépen. Köszönjük. Sziasztok. Kedves gyerekek, elérkezett a pillanat, hogy elbúcsúzom tőletek. Elmegyek a szánommal. Egy nagy kérésem lenne még hozzátok, hogy álljatok nagyon-nagyon messzire, hogy meg tudjon fordulni a szánom, nehogy valakit a szélén elsodorjon. És még egy gyors fotót. Szervusztok gyerekek, szervusztok! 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 Van egy sapkám, kell valakinek?